az egész beszélgetés érdekessége, hogy miközben mindenkivel mindenféle történeteket és korszakokat átélsz, ugye hány éves vagy most? 47. 47 évesen gondoltál először arra, hogy kijössz az erdőből, leteszed a fejszét, és aztán azt mondod, hogy hát itt van az én zeném. Tehát azért kell arra választ adni, hogy miért engedted, hogy a szorgalmas hangya melód, Erste Bank reklám, az volt az erdő? Az volt az erdő. Van erre nekem adekvát válaszom, még pártállami időkből. Ugyanis a Komár zenekar után Zoltán Erika zenekarba kerültem. Mielőtt megkérdezed, igen, a Novai Gabi ajánlott, kerestek Biancs, és a Novai azt mondta, hogy itt az Ilbás vigyétek. És ott ismerkedtem ez meg. HR volt akkor már a szocializmus. Nem így hívták. Igen, az egyébként, igen. És ott ismerkedtem meg Bardóci Gyulával, a Neoton együttes dobosa, ugye valóságos ikon, mint hogy ezt láttam is akkor a Siófoki rendezvényen. Nagyon szerettem, nagyon jó dobosnak tartom, és nagyon ő tartotta ide azt az Zoltán Erika zenekart. És ott játszottunk, nagyon izgalmas történetek voltak, ott is ilyen szovjet turné, meg mindenféle egyéb. De a koncertezés vége az lett, hogy a Neoton, nem miattunk, akkoriban szétvált. Éva Neoton és nem Éva Neotonra. És az Erdős doktor engem megkeresett, mivel ugye a Jakab Gyuri ment ő a nem Éva Neotonba, és hogy hát billentyűs kell. És engem valamiért az Erdős doktor kedvelt, én is nagyon szívesen beszélgettem vele, mert úgy gondolom, hogy egy nagyon intelligens, nagyon művelt ember volt, és nagyon okos dolgokat mondott nekem. Azot, és úgy időnként, hogy felvillannak az eszemben, hogy ja, hát tényleg ez. Erdős doktor volt az Zoltán Erika produkciónak is, azért került képbe, és mondta, hogy hát akkor én mennyit mondhatom. És meg ugye megint kezdtem mondani, hogy de hát én jazz rock, meg rock, meg most hogy kerülök én ide, hát most ez nem az én műfajom. És azt mondta nekem a nagy hatalmú kiadó guru, hogy Balázs, gyere a Neotonba, aláírod a szerződést, ezt csinálod, nem tudom, az év X hónapjában, én cserébe kiadom a lemezeket. Hát ez akkor egy fantasztikus ígéret volt akkoriban. És azt mondta, hogy azt csinálok ezen a lemezen, amit akarok. Hát nyilván neki ez nem volt egy olyan nagy, biztos össze akar is tolok valami számokat, és akkor játszom valami ilyen jazz rockos akkoriban, ilyen SBB, meg tudom, legalábbis abban közül ilyen zenekarok. De nem is tudom, hogy nyilván belefért volna, hogy kinyomnak 5000 darab ilyen lemezt. És akkor nagyon gondolkodóba estem. És akkor mondta, hogy de egyébként is, ha okosabb vagyok, akkor ezt csinálom, mert ez is egy komoly szakma, ugye ez a pop zene, és ugye a Neoton így, meg a Neoton úgy, meg a Jakab Gyurinak a DC-ben is színes tévében, és ilyen komoly egzisztencia, és közben még akkor a Törökbánytú stúdió akkor készült el, meg ezek ilyen nagyon komoly infrastruktúrális ígéretek voltak, hogy én oda mehettek a Törökbánytú stúdióba, és szabadon ott, mert ugye ott mindenki várt előre hónapokra, hogy mikor mehet lemezt csinálni. És akkor nagyon gondolkodom, és akkor kérdeztem a feleségemtől, meg nem tudom, hogy szüleimtől mit mond. És akkor mit mondanak a karrier? Elhatároztam, hogy igen, húztam, de Balázs most már válaszolni kéne. Kóserben nem kóserben? Igen, hogy döntsem el már végre. Emlékszem, a Csepreg Éva mondta is, hogy én meg is kellek, hogy ennyire húzakodom, akkor nem, mert nekik olyan kell, aki. És hétfőn vagy 10 órakor kellett telefonálni, hogy akkor döntsem el. És akkor még nem volt a lakásban a telefon, egy utcai telefonfülke, meg minden. És akkor mentem a telefon, és akkor Csepreg Éva vette fel a telefont, és mondtam, hogy szia, Éri Balázs vagyok, szeretnék az Erdős doktorral beszélni, eldöntöttem. És akkor mondta, hogy hát igen, az Erdős doktor egy órájára halt. Hoppá. Ugye ott hagytam abba, hogy az Erdős doktor felajánlotta nekem ezt a lemezkészítési lehetőséget, aztán az úgy elszállt. De én azért elkezdtem.
elkezdtem dalok. Akkor merült fel bennem először, hogy én írok olyan dalokat, amit most én el fogok zongorázni. És kérdezted, hogy van ez az alkalmazott, meg a fénybe kilépés, meg stb. Hogy én egyrészt jól éreztem magam nagyon sokszor színvonalas, jó produkciókban. Nem vágytam arra, hogy ugye előre kerüljek és akkor nekem tapsoljanak. Én mindig szívesebben játszottam, az elején is mondtam, egy jó zenekarban. Én olyan zenekarban, ahol ilyen egyenrangúan ugye el vagyunk, és akkor én legalább annyira élvezem az ő játékát, mint az ővét, és akkor... De azért elkezdtem ezeket a dalokat írni, azzal a szándékkal, hogy majd csinálok egy zenekart, aki lesz. Ezt nem lehet sürgetni. Tehát annak úgy nincs értelme, hogy most megtehettem volna, hogy keresztül verem. Volt is olyan, hogy akkor akár a saját pénzemen bemegyek a stúdióba, a srácok feje, még akár sokan ugye ingyen is, tehát viszonylag olcsón meg tudtuk volna csinálni. De úgy olyan nagyon erőltetni ezt nem lehet. És igazából, amikor a Megasztárt csináltuk, és ez egy iszonyú intenzív időszak volt, nekünk különösképpen, mert 3 éven keresztül 150-nél több ilyen dalt kellett megtanulnunk, meghangszerelni, mindenféle módon magunkévá tenni. Folyamatosan dolgoztunk napi, nem tudom, 6-8 órákat. Ez olyan nagyon fárasztó volt, olyan nagyon sok volt. És akkor, amikor vége lett a Megasztárnak, akkor úgy nagyon-nagyon vágytam rá, hogy nem csinálj semmit. Minden zenekarból kiléptem, ahol voltam, mindent úgy megszüntettem magam körül, és azt mondtam, hogy most én otthon ezt a lemezt fogom csinálni. És nagyon jó esett. És talán a lemez elkészítés a legnagyobb élmény. Ugye? Mennyi idő volt ez? Hát nagyon sok, mert egyrészt sok számot hangszereltem, ugye ezt nagyrészt számítógéppel modelleztem le, de nagyon sokat a barátaimmal, nagy nevű stúdiózenész kollégáimmal játszottunk fel ilyen-olyan alkalmakkor, és egy ilyen nagy halomból válogattam ki ezt a 15-öt, ami a lemezre kerül, de nagyon sok olyan is volt, amit például feljátszottunk a stúdióban, és aztán eltettem, és egy idő után úgy gondoltam, hogy mégis egy másik formát kell adni, és ez így ment. Gyakorlatilag... Mikor jelenik meg ez a lemez? Hát a jövő hónap elején. Igen? Igen. És gyakorlatilag az a napokban nem zavar, készült... hogy a lemez piacod összeomlott? Azért nem zavar, mert én nem gondoltam, hogy ebből mi jaguárt fogunk venni ennek a lemeznek a bevételéből. Igazából azért kell nekem egyrészt a lemez, hogy manifestálódjon ez a munka, ez megkerülhetetlen. Másrészt szeretném játszani koncerten. Most megint feltöltöttem, megint van kedvem menni és zenélni. Próbálunk. De akkor úgy fogsz menni, mint Éli Balázs? Csendzenekar. Csend. Éli Balázs és a csend, valami ilyesmi. A csendzenekar egyébként már ugye megalakult, a Megasztárban a csendzenekar játszott. Állandóan cserélődtek a tagok. Most a csendzenekar Bardóczy Gyula, akire nagyon büszke vagyok, hogy elvállalta, hogy játszik velünk, és ez egy nagyon különleges dolog, hogy ilyen muzsikát játszunk együtt, hiszen a Gyula a Neotonban, meg a Geminiben ugye egy egészen más világ. De én mégis olyan dolgot kerestem, aki még úgy szocializálódott, hogy leültek és próbáltak és rakták össze. Ez egy másik fajta logika, mint hogy most a dobprogramokat próbáljuk valahogy vagy szóval analóg dobos keresés. Analóg dobos, igen. Abszolút az, és 40 évvel láttam. 40 évvel, ráadásul ugye nagyon jó tempójú, nagyon muzikális dobos, és ráadásul nagyon nagy izgalom megosztani vele ezt a zenét, mert ő ugye azért egészen máshogy néz rá dolgokra. És ennek van egy ilyen visszacsatolása is. Hogyha látom, hogy a Gyula így felhúzza a szemöldökét, akkor ott valami van, akkor megfejt, és ez nagyon klasszis. Viszont, hogyha működik, akkor meg egy energikusabb. De akkor most jó vagy. Nagyon jól érzem magam. Na, akkor nem sokára megjelenik a